2000-ben alakultunk, a Mozaik Foltvaró szakkör volt a jogelődünk, Molnár Marika vezetésével. Aztán 13-an úgy döntöttünk, hogy egyesületi alakulunk, és ez 2000-ben meg is történt. Aztán egy pár év alatt 30-ra nőtt a tagságunk, annak folyamányaként, hogy rendszeresen tartottunk foltvaró alaptanfolyamokat, és általában azok a hölgyek, akik elvégezték, beléptek az egyesületbe. Két hetente találkozunk, egy 3 hónapos hosszú nyári szünetet kivéve. A művelődési ház ad otthont, azon kívül, hogy rendszeresen találkozunk, ezen kívül tanfolyamokat tartunk, részt veszünk a művelődési ház kézműves foglalkozásain, húsvétkor, karácsonykor, anyák napján, gyereknapon. Korábban tartottunk vidéken is tanfolyamokat, látogattunk idősek otthonát, különböző művelődési házakban tartottunk kiállításokat. Most az utóbbi időben erre már nincs igény, mi sem szorgalmazzuk annyira. Sajnos öregszik a csapatunk, hiába próbálkozunk fiatalítani, ez nem igazán megy. A fiatalok inkább az olyan kézműves foglalkozásokat szeretik, ahol nagyon gyors eredmény van, a foltvárás az nem ilyen, erre időt kell szánni, és ez úgy látszik, hogy nem annyira szimpatikus. Május 7-én nyílt meg a Babits Mihály Kulturális Központban a Szekszárd környéki foltvarok tavasz című kiállítása, amely még 21-éig lesz megtekinthető. Tavaszi koszorú készül, annak jegyében, hogy a kiállításunknak a címe a tavasz, és próbálom minél több tavaszi tárgyat bemutatni. Hát korábban volt egy budapesti testvércsoportunk, az Aranykész csoport, hát ők is kiöregedtek a foltvarásból, most inkább a környékbeli közös varrásokra megyünk, Mázára, Pécsre. Tulajdonképpen tartjuk a kapcsolatot más csoportokkal, például a bajaiakkal is, de nincsenek rendszeresen összejöveteleink. Korábban a tamásiakkal voltunk, és a hőgyésziekkel szorosabb kapcsolatban. Ezek így az évek során elsorvadtak. Most például Csehországba megyünk, ott lesz egy 3 napos foltvaró fesztivál, 8-an megyünk a csoportból. Korábban Ezüstföldben is voltunk csoportosan, Birminghamben is voltunk csoportosan, de azáltal, hogy idősödik a társaság, az utazási kedv is lanyhul sajnos. Ha kinyitod a világtérképet, és becsukod a szemed, és böksz egyet, akkor az Újat hegyénél is biztos, hogy lesz egy foltvaró csoport. Mert nő terjed, mint a gomba, mert a hölgyek nagyon szeretnek varni, szeretik a kézműves tevékenységet, és ahogy Urbán Fiteri, az egyik foltvaró társam fogalmazott, a világ körülöttünk nagyon hektikus lett, minden mozog, minden villog, minden vibrál körülöttünk, és a foltvarás az a régi, békességes korok nyugalmát és harmóniáját idézi, és hozza vissza nekünk, és talán ezért ilyen népszerű. Az biztos, hogy a foltvarásnak a másik hatalmas nagy hozadéka az emberi kapcsolatok. Hát azóta, amióta foltvaró vagyok, azóta rengeteg új barátom van, rengeteg új ismerősöm van, folyton találkozom különböző foltvaró hölgyekkel, ilyen-olyan fórumokon, és a foltvarás az abból a szempontból is egészen más kézi munka, mint az összes többi, hogy ezt általában nem magányosan űzzük, hanem mindig csoportban. És mindenféle csoportos foglalkozás jár ezzel együtt, nem csak a szakkörök, hanem az úgynevezett közös varrások, ahol 100-200 nő is összejön, és egyszerre varnak valamit. Ez általában egy úgynevezett piasztérrel párosul. Hát volt már ilyenünk, hogy legszebb kézi tűzés, de igazából... Hát nem szeretnék csúnyán fogalmazni, de az indultak még rovatban szerepeltünk, mert nem azért, mert a munkánk nem volt fantasztikus, hanem azért, mert nagyon sok fantasztikus munka volt, és nagyon nehéz volt közülük választani. De most is nagy lelkesedéssel készülünk, és igazából nem is a díj a lényeg, hanem a közös munka.
az valami fantasztikus, amikor a csoport együtt van, együtt gondolkodik, és amikor tényleg arról van szó, hogy ez a munka, ez csoportmunka. Mert mindenki beleteszi azt, amiben a legjobb, amiben a legügyesebb, ami a legkedvesebb számára, úgyhogy nagyon szeretünk csoportmunkát varni. Stajb Gáborné szenvedélyes patchworkös, aki saját magának is készít használati eszközöket, és Bonyhádról jár be a foglalkozásokra. A foltvarrás az egy ilyen egyéni és csoportos munka, ahogy a Magda is elmondta, de mindenkinek a saját egyénisége szerintem az, hogy miből és mit alkot és hogyan. Magdi a vezetőnk, tehát őtőle kapunk inspirációkat, ötleteket, és akkor mindenki azt próbálja a saját személyiségére formálni. Szerintem én vagyok az egyik legrenitensebb tagja és diákja, mert én mindig mássak, mint amit ő mond. Tehát tűcérna olló legyen az embernél mérőszalag. Körülbelül ennyi az alapkészlet és anyaguk, amiből ugye lehet alkotni, és ugye hát régen ez aranyos zsákból ment, most már egyre inkább új anyagokat szabdalunk széjjel, bár én még mindig nagyon szívesen dolgozom aranyos zsákból, és nagyon sok farmert hasznosítok újra, mert így ránézéssel is én magam is szeretem a farmert, és akkor így a kiegészítőim, ékszereket, táskákat, tehát mindent, amit lehet farmerból elkészíteni, és természetesen valami kis színes anyaggal, vagy gyöngyökkel, csipkével díszíteni. Nagyon szeretem csinálni, nagy élvezet számomra. Leginkább a gyerekkori élményeket próbálom megvarni. Több olyan munkám van, ami személyes indítatású. Az egyik munkámnak az a címe, hogy Szőlőhegyi úton, azért nem hoztam el, mert nagy, igen. És arra emlékezve, hogy az nagymamámmal gyerekkoromban gyalog mentünk a Szőlőhegyre, és azt vartam meg. A mostani munkámat, amit most elhoztam, annak az a címe, hogy a sárkányok. Az indítatott, hogy a gyerekek eregetik ugye a sárkányokat, és mindig csodálkoztam, hogy maradnak azok fönn. Hát most ezek, amiket megvartam, a munkámon fönn maradtak.